Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakkal, mi a helyzet. Talán már tudjátok, hogy a lelkitársak az én olvasatomban, az én véleményem szerint azok az emberek, azok a lelkek, akik azért jönnek az életünkbe, hogy támogassanak bennünket, és van, amikor nem biztos, hogy úgy támogatnak, ahogy azt mi gondoljuk, hanem pont úgy, ahogy arra nekünk szükségünk van, illetve azt olyan módon, ahogyan azt előre mondjuk elterveztük. Ilyen szempontból például egy narcisztikus kapcsolat is lehet, sőt, az is lelkitársi kapcsolat, mert ő azzal tanít bennünket, ez az én nézőpontom szerint, és úgy látom én a tapasztalataim alapján, hogy hosszú távon valóban ez egy nagyon fontos az ilyen kapcsolódás, de most itt például nem kifejezetten erre kérdezünk rá, hanem arra, hogy valóban ez a kapcsolat, akinek az energiája most érkezni fog, az most hogyan áll, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról jelenleg, szóval, hogy milyen ez a kapcsolódás, úgyhogy ezt kérdezzük először is, hogy mit lehet a kapcsolódásuk jelenlegi állapotáról tudni. Milyen kapcsolódás ez most itt? Ez lehetséges egy régóta meglévő kapcsolódás, amely a múltban nagyon sok nehézségen ment keresztül, vagy nagyon sok akadály és probléma volt. Lehet, hogy épp ezért talán nem is alakult ki semmi közelebbi, mert olyan sok minden gátolta meg. Főleg úgy tűnik nekem, hogy itt a kommunikáció volt, vagy az volt akadályozva, vagy az nem úgy működött, hogy abból egy stabil kapcsolatot ki lehetett volna építeni, vagy pedig, hogyha ez egy olyan kapcsolat, ahol mondjuk együtt él a pár, ugye jelenleg még nem tudjuk, de ahol együtt él a pár, az azt mutatja akkor, hogy ez már jó ideje meglévő kapcsolat, amiben sok a probléma, sok a vita jó ideje. Ez leginkább beszélgetésben, kommunikációban nyilvánul meg, és ezért azt eredményezi, hogy ennek a kapcsolatnak a stabilitása kérdőjeles, vagyis megkérdőjelezhető az, hogy meddig és mit bír ki ez a kapcsolat. De akkor megkérdezzük, hogy milyen akadályok voltak a múltban, tehát az ellenségre kérnék szépen, hogy milyen akadályok, miről van itt szó, milyen akadályokat jelent itt ez az ellenség. Egyes esetekben jelenthet olyat, hogy volt egy különálló személy, aki beleavatkozott a kapcsolatba, olyan módon is beleavatkozhatott, verbálisan leginkább, tehát azt gondolom, hogy így a véleményének a hangoztatásával, illetve a határozott kinyilatkoztatásaival, hogy például arról, hogy kell működni egy kapcsolatnak, hogy kell viselkedni egy nőnek, egy férfinak, ilyen típusú kinyilatkoztatásokra gondolok. Nagyon sok esetben jelentheti ez szülőt például, aki, ha akarjuk, ha nem, akkor is véleményt mond, és nem elég, hogy véleményt mond, mert véleményt mondhat, hanem elvárja, hogy annak megfelelően cselekedjünk. És itt ezt érzékelem ebből a ráerősítésből, hogy nem csak, hogy ő elmondta, hanem ezt a fajta magatartást is várta el, amit ő kinyilatkoztatott, ahogyan ő. És például ennél a párnál, akiről itt szó van,
az ő esetükben ez hatalmas akadály volt afelé, hogy az ő kapcsolatuk fejlődjön. De akkor megnézzük itt a kevés pénzt, hogy mit jelent, hogy miért üres ez a kapcsolat, vagy miért nem úgy működik. Hát lehetséges, hogy itt igen, egyes esetekben túlzott anyagi elvárások voltak, vagy vágyak vannak egyik vagy mindkét fél részéről. Lehetséges, hogy az volt talán az összekapcsolódásuknak is az egyik alapja, hogy ha ketten együtt leszünk, akkor mi sokkal több anyagi vagy értéket fogunk fölhalmozni, és ez jó sokáig ez az elképzelés ki is tartott, viszont egyszer csak kiderült, hogy nem hozza azt, amit reméltek, tehát ebben a kapcsolatban a felek nem kapták meg azt a remélt anyagi bőséget, amire ők számítottak. És akkor még itt a házra is kérnék szépen, hogy ez mit jelent, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Nagyon sok esetben lehet arról szó, hogy ez egy olyan kapcsolat is lehet, ahol mondjuk az volt az egyik remény, hogy ebből a kapcsolatból majd gyermek is születik, vagy legalábbis olyan új életszakasz indul belőle, vagy olyan új életkörülmények, amelyekhez nagy reményeket fűztek, de nem azt látom, vagy nem azt érzékelem, hogy ez így alakult volna, hanem sokkal inkább csak a reményt, tehát hogy az új dolgok azok majd jót fognak hozni, ugyanakkor meg azt látom, hogy nem teljesültek ezek a remények. És aminek lehet az az oka, amit itt mondtam, hogy itt valaki olyan feltételeket támasztott, amit ők a kapcsolat, vagy a párnak, a lelkitársi párnak a tagjai, azok úgymond magukévá tettek. De hogy miért, akkor ez majd kiderül, hogy megnézzük azt, hogy akkor ők hogyan gondolnak egymásra, mit gondolnak a másikról most. Hát ha kiderül a múlttal kapcsolatosan is, hogy miért gondoltak ők annak idején úgy egymásra, vagy mit gondolnak most egymásról, inkább ez a kérdés, úgyhogy kettőt kérnék szépen a női fél, mit gondol a férfi lelkitársáról. És mit gondol a férfi a nőről? Hát a női fél azt gondolja, hogy ez az egész kapcsolatuk, illetve az ígéretek, amit a férfi tett az ő számára, azok, hát mondjuk így, hogy nem teljesültek, azokba sok betegség, negatív dolog érkezett, és bizonyos esetekben még akár hazugsággal is vádolhatja, vagy hát így gondolkodhat róla, de akkor nézzük meg azt, hogy mit látunk itt. És a levélre is kérek. Egyes esetekben jelentheti azt, hogy itt a vállást fontolgatja a női fél, az, hogy mi lenne, hogyha itt a kapcsolatukat ugye már elbizonytalanodott, a férfi
beli férfit illetően, és hogy az új szakasz az lehetne az, hogy ugye megszüntetnék ezt a kapcsolatot. Másrésztről pedig lehetséges az is, hogy abban reménykedik, hogyha itt valami pozitív dolog történne, mármint a nő életében, akkor az végre azt jelenteni, hogy ő is megtapasztalná az érzéseket, a tiszta szeretetnek az érzését. Nem feltétlenül a férfitől, nem, hanem inkább, sokkal inkább ezt egy olyan kapcsolatnak érzékelem most, amelyik hát az elején nem tudom, miért mondtam ezt a narcisztikust, nem szoktam ezt emlegetni, de most nagyon ennek az ilyen típusú kapcsolatnak az energiáját érzékelem, ahol együtt vannak a felek már jó ideje, és egymással vannak a problémáik, és most ezt látom, hogy ők hogyan élik meg az életüket egymással. Mert hogy a férfinál is azt látom, hogy ő azt gondolja, hogy ez a közöttük kialakult tartós kapcsolat, ez nagyon is hát szétfelé húzó, eltávolodnak egymástól, a felesége, vagy hát a női fél, a női társa az elég távolságtartó, vagy távolra húzódó, és akkor kérnék szépen itt a házassággal még plusz információt, és a katonatisztre is kérek plusz információt. Itt azt látom, mintha azt érzékelni, hogy a múltnak a nehézségei, akadályai azok még mindig itt vannak, vagy újra felmerültek, hogy a sors beavatkozása vagy az ő részéről egy új, vagy a másik fél részéről egy új kapcsolatnak a bejövetele az olyan, mintha ő azt gondolná, hogy az megvan, tehát hogy valamelyiküknek mondjuk bejött valaki az életébe, és a másik féllel kapcsolatosan gondolhatja azt is, hogy a másik félnek jött be valaki az életébe, és hogy ez újra előhozta ezeket a régi problémákat, a régi nehézségeket, amivel ők régen küzdöttek, tehát amit az előbb ott mondtam, hogy az első kérdésnél ugyanez jött ki, hogy a múltban is már voltak akadályok, nehézségek, ami leginkább ugye egy külső személynek a erőteljes véleménynyilvánításával függött össze, és most megint azt érzékelem, hogy itt ez mintha az ismétlődne. De akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Van-e még vajon bennük érzés egymás iránt? Mert most már ezt határozottan azt érzem, hogy ez egy meglévő kapcsolat, akik most éppen nehézséggel küzdenek, és az egyetlen megoldás az ilyen nehézséggel küzdő kapcsolatokban, vagyis az egyetlen esély arra, hogy normális megoldás legyen, hogyha ők még éreznek egymás iránt valamit, valami szeretetfélét, akkor van esély arra, hogy ezt még helyrehozható. De akkor megnézzük, hogy mit érez a női fél a férfi iránt. Arra kérnék 2, mit érez a női fél a férfi iránt. És a férfi mit érez a nő iránt. Hát a nő részéről, ami kijött, az, hogy itt visszautalnék az előbbire, tehát hogy az a külső személy, aki a múltban is véleménynyilvánításával sok nehézséget okozott, az olyan, mint hogyha még mindig jelen lenne, vagy annak a hatása
még mindig itt lenne. A női érzéseit azt egyáltalán alapvetően befolyásolja, és hogy például mondjak erre valamit, azt, hogy lehetséges, hogy két olyan emberről van szó, akik összeházasodtak x évvel ezelőtt, és amikor ők összeházasodtak, még volt szerelem, és akkor eltelt 1-2 év, eltelt az az időszak, amikor így a nagyon nagy szerelem el szokott múlni, hogyha csak annyi az alapja, megvan, hogy melyik miért, és akkor ez kiderült, talán még akkor gyermek sem volt, és akkor ők úgy gondolták, hogy de már mondjuk elkezdtek építkezni, vagy elkezdtek valamit, és úgy gondolták, hogy jó, hát akkor külön folytatják, és akkor jöttek mondjuk a szülők, akik azt mondták, hogy de hát itt ebben a faluban nem szokás csak úgy elválni, de hát már beletettük az építkezésbe az energiát, vagy éppen megszületett a gyermek, és akkor most ilyen kisgyermeket nem illik, vagy nem szokás elválni és magára hagyni, és akkor ezt így csinálni kell tovább. Főleg, hogyha mondjuk annak a szülői részéről, aki ment volna ki a kapcsolatból, az szólt így bele, akkor úgymond kényszerítette őket egymáshoz, és akkor ezt valameddig képesek voltak mondjuk ezt a kényszert magukra erőltetni, de most elérkezett, úgy látszik megint ide ez a kapcsolat, hogy, hogy ez újra téma lett, és újra előjöttek azok a problémák, és újra előjött a mamának a tiltása, hogy hát ez így nem működik. De bizony elérkezünk a lélekfejlődésünknek egy olyan szakaszához, amikor a mama tiltását, ha csak nem akarunk súlyosabb problémákat megélni, akkor a mama tiltást, azt meg a szokásnak, meg a szomszédnak, meg a egyebeknek a véleményét félre kell tenni, ugyanis ha nem tesszük, akkor mi betegszünk meg, és akkor innen vannak ezek a nagyon sok női bajok, a nőiséggel összefüggő daganatos betegségek, pozitív rákszörés eredmények, és mindenféle egyéb a férfiaknál, a prostata problémák, mert hogy a kapcsolatot nem tudják így lerendezni. És ez talán, és akkor ez majd később tovább fejlődik, hogyha ez még akkor sem lesz így lelkileg megoldva, akkor ez majd aztán tovább megy szív, vagy izületi problémákhoz, láb, térd, csípő problémákhoz, és ez mind abból ered, hogy a mama annak idején azt mondta, hogy ezt így nem szokás, és ezt így nem lehet. Na most ez biztos, hogy a régi korokban ez így működött, nem is véletlen, hogy most már nem 50 évig, vagy 45 évig élnek az emberek, hanem tovább, mert akkor pontosan ugyanilyen okokból haltak meg hamar, meg hát ugye más volt az egészségügyi ellátás is, de ez is belejátszott, hogy azért ott is valamiféle kényszert megéltek az emberek, így lelki kényszerben gondolom, és most ez megint előjött. Ugye a női fél részéről látom, hogy a férfival kapcsolatban ezt éli át újra, és akkor erre kérnék még az özvegyasszonyra, hogy mit tudhatunk, mert az előbb az csak példa volt, egy feltételezés, hogy mi történhet ilyenkor. Bosszúság, arra is kérek. És a női fél részéről az jött ki, hogy ő neki vannak vágyai, és abban reménykedik, hogy a vágyai egyszer csak ilyen hirtelen meg teljesülnek, és hogy valami új dolog, egy új, kedvezőbb életszakasz indulhat el nála, ahol végre ő valódi örömet is élhet meg, és még lehet, hogy ő reménykedik a férfiban, hogy vele
élheti meg ezeket a dolgokat, de az is lehet, hogy mondjuk más valakivel, vagy másra gondol, de minden esetre, mivel a férfival kapcsolatos érzéseit kérdeztem, ezért, ezért én inkább ennek adnék esélyt, hogy ő ezzel a férfival gondolja, hogy talán itt van még lehetőség arra, hogy a vágyait megélje, vagy egy jobbá tegye a kapcsolatokat. Ugyanakkor a férfi részéről azt látom, hogy ő próbálja ezeket az akadályokat maga mögött hagyni, de akkor itt a tolvajra kérnék szépen, hogy hogyan, vagy mit jelent itt a maga mögött hagyja az akadályokat. Az ellenségre is kérek. Hát egyes esetekben hamis ígéretekkel, hamis vagy ilyen látszat beszélgetésekkel, látszat kommunikációval, és olyan, minthogyha itt az érzelmeket mondjuk a sarokba tenné, vagy nem akarna foglalkozni azzal, hogy őt ez hogyan érinti, mármint ez a kapcsolat, illetve a kapcsolat alakulása, vagy a női félnek a megnyilvánulásai, ami lehetséges, azt is jelentheti, hogy a női fél időnként kirohanásokkal, tehát ilyen verbális veszekedéssel, verbális kirohanásokkal mondja el a véleményét, és akkor a férfi ezt úgy éli meg, hogy akkor mindent hátratesz, vagy félretesz, és akkor ilyen látszat hamis ígéreteket tesz a kapcsolat félre, vagyis a kapcsolattal összefüggésben, ami indít, vagy okozhatja azt, hogy a női fél ezt látja, hogy akkor van itt értelme, lehet, hogy mégiscsak együtt tudunk lenni, de itt nem tiszta. Tehát, hogy itt nem a tiszta érzelmek vannak, miközben ő azt hiszi, hogy igen, pedig itt csak hazugság van az ígéret és a beszéd mögött. No. Hát ez azt jelenti, így az én olvasatomban, hogy továbbra sincs meg közöttük az őszinte tiszta kommunikáció, és továbbra sem az a lényeg, hogy ők kibeszéljék egymás között a valódi problémákat, hanem az, hogy túléljük a mát, és akkor majd holnap, ha megint lesz vita, akkor majd holnap megint kezdünk vele valamit. De akkor nézzük meg, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat mondjuk holnap és a jövő héten. Tehát a következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő időszakban. Hát nem múlnak el ezek az akadályok, továbbra is itt lesznek, továbbra is ezt a bizonytalanságot, a nehézségeket lehet látni, stabilan megmarad minden, a reménytelenségtől kezdve az egész kapcsolat egy ilyen kilátástalanságot mutat az elkövetkezendő időszakban. Mit jelent itt a bíró? A bíró mit jelent? Azt, amit mondtam, hogy nem látszik itt az, hogy ebben a kapcsolatban jelentős fejlődés, javulás lenne, hogy örömtelibbé váljon bármi is. Itt ez a bizonytalanságnak a negatív megnyilvánulása, a szomorúság, és az egész ilyen lehúzó energiával van. Az ellenségre is kérek.
És itt azt mutatja, hogy minthogyha itt, ha már egyszer volt ott a gondolatoknál, az egymással kapcsolatos gondolatoknál, ott már megnyilvánult ez, hogy olyan, mintha valamelyik új irányba nyitna, és az sem használ mondjuk a kapcsolatnak. Tehát a kapcsolat szempontjából ez az új harmadik fél felé való nyitás, az a kapcsolatot, ezt a kapcsolatot nem erősíti. És akkor a tolvajra is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát a remények hátrahagyását, tehát amit mondtam, hogy itt a családdal, a szeretettel, az ígéretekkel összefüggő remények, azok tulajdonképpen úgy a szőnyeg alá lesznek söpörve, nem veszünk róla tudomást, hogy ez már így nincsen, nem megoldva lesznek, mert akkor más lenne, így viszont a tolvajjal, azaz ezt mutatja számomra, hogy ezzel nem lesz valóban foglalkozva, valóban feldolgozva, megbeszélve a két ember egymással, nem egymással kommunikál, hanem ilyen titkos kommunikáció, titkos kapcsolat, másfelé nyitók, szomorúság, tehát ez az egész ilyen nem lesz szép folytatása, vagy legalábbis a jelenlegihez képest sem fog szépen folytatódni, vagy szebben folytatódni. Köszönöm szépen, ennyit tudok most erről mondani. Nem szokott ilyen lenni, most valamiért az energia talált ide, nem tudom, hogy ki lesz az, akinek ebből sok magával vinnivalója van. Örülnék, hogyha megírnátok a kommentben, vagy az elérhetőségen, bármelyiken, hogy ez titeket érint-e, hogyha személyesre szeretnétek, tehát a saját élethelyzetetekre szeretnétek ebből bővebbet, vagy megoldásokat, akkor a leírásban találhatok elérhetőséget, ott kereshettek. De hogyha csak megnézitek a videót, és esetleg tetszik, és lájkoljátok, vagy feliratkoztok, azért is nagyon hálás vagyok. Mindenkinek köszönöm, hogy itt van és nézi, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!